Megmentenéd Budapestet a teljes elsötétítéstől? A Time Heist játékában te lehetsz a hős. Mi vagyunk a WISE, egy független nemzetközi szervezet a legmagasabb fokú titkosítással, amely azért jött létre, hogy megvédje a világot a veszélyektől. Néhány órával ezelőtt a várost megtámadta egy kiberbűnözői csoport. Ennek eredményeképpen egy teljes áramszünet veszélye lépett fel, akár teljes elsötétülés is lehetséges. Jelenleg az egész város egy pótáramforrásról üzemel, és hogy a masszív pánikot megelőzzük, ez az információ nem szivároghat ki. Senki nem tudhat róla rajtunk kívül. Az elmúlt hónapokban a szervezetünk már észlelt néhány áramkimaradást különböző helyszíneken, és azt gyanítjuk, hogy ezek tesztek és előkészületek voltak a nagyméretű, átfogó kibertámadás előtt. Szerencsére a szervezetünk tegnap este elfogott egy hackert egy szerverállomáson. A szabotőr neve egy bizonyos Karl Lehmann. Lehmann a tudomásunk szerint egy tapasztalt számítógépes csaló, aki már számos bűnözői csoportnak dolgozott. Sajnos mi alatt egy biztos helyre szállítottuk, sikerült megszöknie, de nálunk hagyott egy személyes tárgyakkal teli táskát. Ez az egyetlen támpontunk jelenleg. Ha nem tudjuk megállítani az áramszünetet a következő néhány órában, hamarosan semmilyen elektromos eszköz nem fog működni a városban. Legfeljebb 7 napon belül a teljes anarchia fog eluralkodni. Hogy megállítsuk az áramkimaradást, titeket választottunk ki, mint az ügynökeinket a következő küldetés teljesítésére. A város áramellátása néhány fontos csomópontról történik. Találjátok meg a meghackelt csomópontokat és szerezzétek vissza az irányítást felettük. Valahol a városban van egy titkos vészhelyzeti generátor. Találjátok meg ezt a generátort és állítsátok helyre a város áramellátását. Azt gondoljuk, hogy Lehmann nem egyedül dolgozik. Bárki is mozgatja a szálakat, óriási hatalomra tett szert. Találd meg, ki áll az egész ügy mögött. Csak egy rövid időnk maradt, amíg a pótáramforrások lemerülnek és a teljes áramszünet elkezdődik. Hogy időt nyerjünk, kijelölünk mellétek egy tapasztalt munkatársat, Lara Hunt ügynököt. Mellette még felszerelünk benneteket egy a küldetés teljesítéséhez nélkülözhetetlen eszközöket tartalmazó kezdőcsomaggal is. Mivel a város tele van dupla ügynökökkel, akik szeretnének megállítani titeket, legyetek a lehető legóvatosabbak és ne higgyetek senkinek sem. Készen álltok? Sok szerencsét! Vége, kiszálltam.